Hát sziasztok, srácok, én Levilet 12 vagyok, és ma, húristen, az összes skint, az összes mythic és special skint rangsorolni fogjuk, hogy nekem milyen rangsort ér meg. Igen, szóval ez lesz a mai videó témája, csak még valamit gyorsan beállítok. Szóval, igen. Special, Mythic, Legendary, Epic, Rare, vagy Uncommon, vagy Common. Na, hát ez nekem, nem is tudom, ez nekem csak egy Epicet ér meg, Uncle Sam csak egy Uncommon-t. Most ez eléggé, na, olyan értékelés volt, hogy rossz indulatú, de szerintem ez az Uncle Sam ez csak egy Uncommon-t ér meg. Na, Emoji Duchy. Szerintem ez egy mythic, és maradjon is mythic. Ez a 10-es boxoló, hát legyen mythic. Azért húzom most egy elején, mert ugye ez egy special skin, csak hát eléggé hasonlít rá ez a gyémántos boxoló is, az is majd mythicbe fog bemenni. A tornádó. Hát szerintem a tornádó az legendary, eddig nem értékelek annyira jól. Inferno Dragon. Ez nekem egy rare, és nem azért, mert rosszul néz neki, hanem mert ez nem olyan. Szerintem ez elég sok embernek megvan, és ez a leggyakoribb special skin, meg annyira sok dolog nincs is benne. Na, ez a harcos, ez nekem megér egy specialt, szerintem. Orbit. Nekem ez csak egy mythic. Frozen Volcair. Hát, mi legyen. Legyen egy epic. Tényleg, ebből viszont semmi special nincs. Smoke. Az nekem eléggé tetszik, szóval az mehet be a specialbe. Jade Nyon Beast. Mert nekem ez olyan, mint egy hack. Igen. Ez nekem olyan, mint egy hack. Úgy néz ki. Eléggé böhöm. Van belőle másik kettő. Egyáltalán nem tetszik. A Jade Nyon Beast. Szóval ez egy common. Sőt, az összes egy common. Phoenix. Mert a special. Most nem tudom, hogy miért ezt választottam ki. Ó, ennek nem tudom a nevét, de szerintem ez egy mythic. Sőt, az összes ilyen skin, aminek nincs teste, az egy mythic. Ez a skeleton. Hát, nem tudom. Alig van meg embereknek, ezért szerintem ez egy special. Miért van két bolt? Nem is tudom. De a bolt az egyértelmű, hogy special. Dynamitron. Hát én a csillagos specialokat nagyon szeretem, de alapból szerintem nem ér meg egy csomó specialt. Nem tudom, hogy mi legyen, srácok. Nekem ez egy legendary. És akkor jöhet a Mr. Beast. Mivel ugye az előző Mr. Beast is epic volt, ez is epic. Az űrösök nekem mehetnek egy mythicbe, mert az űrösök tetszenek, de specialt azért nem érnek meg. Ez a skin a következő, egy Kaiorayo skin másolata. Ki van dolgozva, jó! Nem tudom, egy mythic vagy special. Én ezt inkább egy mythic, vagy nem. A Captain Golden Heart szerintem az egyértelmű, hogy special. Következő Rain. Csomóan mondták, hogy nem olyan jó néz ki, mint amilyen jó vele játszani. De hogyha a Dynamit legendary, akkor nekem ez egy mythic. Szerintem amúgy a mythicbe lesz majd a legtöbb skin. Free Spirit.
Hát nem tudom. Hogyha a szívemre hallgatok, akkor mítik, de hogyha a kinézetére, akkor egy common. És ez nekem azért common, mert hogy na, ez ugyanolyan, mint az alapskin, csak levették róla a ruhát. Tehát, hogy ebben semmi plusz nincs. Ez a kislány, ez is common. Ez nekem nagyon nem tetszik. És egy csomó kétszer fel van töltve. Azokat majd mind a végére rakom. Ezt is. Az Inferno Dragont is értékeltük már. Dinamitront is. Na. Orbitot is. Na. De ezt is értékeltük már. Boltot is. Na. Apple Peel. Ez az Apple Peel, ez nekem viszonylag tetszik. Nagyon jó special. Értékeltem. Cave Flyer. Hát én azért nem szeretem ezeket a flyeröket, mert nagyon böhömek. És mindenbe előkadnak. És nagyon könnyű őket boxolni. Hogyha a lebegő Mr. Beast skin epic, akkor nekem ez is egy epic. Sima Apple Peel. A másik is special, akkor megy a testvéréhez. Hát erre a Zeusra is azt mondták a csomóan, hogy nem jó vele játszani. És én mondom, a repülőszkineket szerintem mindegyiket epicbe fogom berakni. És több special van már, mint Mythic. Na, következő a Negaton Smash Gloves. Nekem ez a kedvenc skinem, tudjátok? Nem. Megvan nekem special. Én azt szerintem ez az első, amit feljebb viszek. Moonstitch. Moonstitch az ugye egy epic skin. De hogy ebben mi a jó, azt én nem tudom. Ő egy mythic, de nálam csak legendary. Sőt, hova tűnt? Halló? Moonstitch? Ez megsemmisült? Moonstitch. Nem, Commonba van. Hát a repülőszkinek inkább epikek. Remélem megértetek. Na, következő, ezt már nem értékeltük? Nem, ez a Leo. Hát, hogyha a testvére az a űrbogár Mythic, akkor az űr oroszlán is Mythic. Na. Ebből csináltak egy lányt is, akkor azt is Mythicbe kell, hogy rakjam. Deathpack. Nekem az tök jó, Mythic, marad Mythicbe. Meteor. Hát az összes ilyet berakom ide az elejére, mert jól néznek ki, de Mythicek. Dasher. Hát, amilyen jó az Antidash, annyira jó, rossz ez. Ez common. Most szigorú leszek. Antidash, egyértelműleg. Special Captain Gordon, hát Mythic. Na, Influencer, egyértelműen a legjobb skin. Szerintem. Én ezt nagyon meg szeretném szerezni. Na, Kaio Rayo. 9 perc. Na, szóval, hova tűnt a Kaio Rayo is? Ja, itt van. Na, a Kaio Rayo Mythic. A víz. Hát, inkább epic, mint Mythic. Legendarybe viszont nagyon kevés van, ám Commonbe is. Boxoló. Ugyanolyan, mint a Kaio Rayo. Na, hát, ez nekem nagyon nem tetszik. Egy rare-t megérdemel. Ugye a Dinamitról legalább világító szeme, meg ilyesmik. Fossil Guy. Ugye, szerintem ez egy legendary.
Már azért valljuk be. Mad Mister. Hát, nem tudom. Szerintem ez egy mítik. Golden Jimmy. Ez azért lesz common, mert ez mindenkinek megvan. Ingyen be lehet klímelni. Ez mindenkinek megvan, tehát hogy azért lesz common. Banana. Mivel eddig mindegyik banana specialbe ment, ez azért megy mítikbe, mert ennek nincsen olyan nagyon különleges képessége. A következőt életemben nem láttam, de ez egy epic szerintem. Shelly Common. Nem tudom, hogy került be ide. Na, ez egy másik dragon. Én az összes dragont rare-be fogom rakni. Ez nem tudom, hogy mi, de Uncommon. Na, Obsidian. Olyan durva. Egyértelműen special. És több special van már, mint nem tudom, legendary. Hot Trash. Hát ez a Hot Trash nekem legendary. Igen, Hot Trash az legendary. Na. Toxic Boxer. Szerintem ez is mehet egy legendaryba. Nekem annyira nem tetszik. Hát ez nagyon el van szúrva. Cash. Hát szerintem az marad mítikbe, ahogy eddig is volt. Azt a betyárját, milyen jó az a skin. Nem tudom, hogy ez most melyik skin, de special. Na. Sótartó legendary. Rupit Kupi. Ez mivel annyira kevés embernek van meg, ezért ez egy special. Na, ez ugyanolyan, mint a Golden Jimmy. Hát inkább Uncommon. Dobókocka Mythic. Dodeszkázó skin. Szerintem az összes az legendary lesz. Ezt már nem. De ez nekem egy akkora nagy special. Ez szerintem nagyon jól néz ki, de tényleg. Nyúl Uncommon. Ez nekem ez szerintem nagyon el van rontva. Pixel Orbit is Uncommon. Ezt már beraktuk. Nem. Szerintem nem, de mindkettő Uncommon. Ez! Hát még itt a végére, hogy epicet megérdemel. Na, ez Mythic. Sőt, az összes Diamond Special nálam. Golden Robo, Uncommon. Glass Neon Beast. Ide jön be. Commonba. Sőt, szerintem akkor inkább ezek menjenek fel Uncommon-ba. Hát ezek még egész jól néznek ki azokhoz képest, amik voltak. Hát ez nem tudom, hogy mi, de elmondtam, hogy az összes ilyen testű skin ide fog jönni. Sőt, akkor a dobókozgat is ide rakom előre. Barbie, Common, nem tudom, hogy hoz kerületett be, specialbe. Medusa, Rare. Zeus, Special. És ezeket már értékeltük. Szóval srácok, ez volt a mai videó. Itt vannak a mai képeink. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot. Én Levilaci 12 voltam. Na hello!